Külföldi turnésorozattal kezdődik a Fátum Nyíregyháza nőiről labdacsapat 2018-as éve. Elsőnek Mariborban a Közép-Európai Liga állomásán két szlovén csapattal mérik össze erejüket. De ezután sem lesz pihenés, alig néhány nappal később újabb nehéz mérkőzés vár a csapatra, emelte ki Horváth András, vezetőedző. Közép-Európa Liga mérkőzésünk lesz holnap-holnap után, ezt követően 10-én kint játszunk Belgiumban a Beveren csapatával, utána bajnoki és magyar kupa mérkőzéseink vannak, és a legutolsó mérkőzésünk ebben a hónapban, az pedig Ausztriában lesz Bécsben, az is egy Közép-Európa Liga mérkőzés, illetve kettő. Nehéz meccsek várnak a női röplabda csapatra, hiszen mind a hazai, mind a nemzetközi rivális csapatok kemény ellenfélnek bizonyulnak. Horváth András kiemelte, a külföldi csapatok mind bajnokságaik első és második helyezettjei, a belga csapat pedig az eddigi években szinte végig a BL főtábláján szerepelt. Bár vannak a csapatban sérülések, mindent megtesznek azért, hogy sikerrel térjenek haza. Sérülésünk van, két sérült játékosunk van, ők már hosszabb ideje rehabilitáción vannak, remélhetőleg most már hamarosan csatlakoznak újra a kerethez. A többiek egészségesek, jó állapotban vannak, minden mérkőzésre külön kell készülnünk. Az eddigi időszakban, ugye az alapszakaszban az volt a célunk, hogy az első három helyen végezzünk, hogy extraliga csoportba menjünk be, ez sikerült, azt az időszakot erre áldoztuk fel. A nyíregyházi közönség legközelebb január 14-én láthatja a nyíregyházi röplabda csapatot hazai pályán, a Continental Arena küzdőterén a Kaposvár csapata ellen.